Oké. Utolsó szó a lélekről. Ananda. Igen. Nem. Én már megnyilvánultam ebbe a testben mindenki. De amikor mi egymással beszélünk, mi lélekkel beszélünk. Nem testtel. Hát nézzük meg, minket csak addig érdekel az a test, mert ott van a lélek. Na, mit csináljuk, amikor elment a lélek? Nagyon gyorsan akarom megszabadulni a testtől, olyan büdös lesz, csúnyán néz ki, félelmetes, akkor krematórium, temető, csak gyorsan elássunk. Menni sem értelme és értéke a testnek. Igen? Örök a lélek, akkor miért kell testet cserélni? Ez nagyon jó kérdés, és hogyha melyik nap az utolsó? Ked. Hogyha kedre nincs meg ez a válasz, akkor be van rakva a válasz az egész folyamatba, és hogyha ez nem lesz, akkor beszéljük még róla, jó? Igen. Akkor maradjunk még egy hetet. Jó. Igen. Jó. Akkor nem a lélek nyilvánul meg, hanem én megértem, én megvalósítom, hogy én lélek vagyok. Majdnem jó kérdés, mondhatjunk így. Mert mi most beszélünk lélekről, de a tudatunk most testi. Miért? Hogy lehet látni? Mert mi azt gondoljuk, hogy már hallottam, lélek vagyok, kész, akkor én már megvalósítottam, én lélek vagyok. Nem, azért, mert hogyha aki megérti, hogy ő lélek, akkor az ő cselekedetei lelkévé válnak. Mit jelent ez? Ez azt jelenti, hogy ő attól a pillanattól a testről nem aggódik semmit. Őt nem lehet zökkenteni, köszönöm szépen, egyensúlyból. Van egy ilyen szép vers Bhagavad Gita-ban, pont itt a tenger, ott az óceánt említi, hogy ahogy az óceánba torkolik be végtelen folyó, végtelen vízmennyiség, de az óceán mindig nyugodt marad, sose ömlik ki a partra. Aki lelki tudata rendelkezik, megvalósította, hogy én lélek vagyok, akkor bármilyen nehézség torkolik be a tudatba, nem zavarja meg sose. Mindig kiegyensúlyozott és boldog fog maradni. Na ez a lelki tudat. Számunkra most ez egy információ. De kell, hogy legyen információ, hogy értsünk, hogy mi, ami fontos megvalósítani. És ez az önismeret. Önismeret tudással kezdődik, és utána megvalósítás. Jó, akkor ez a tudat. Szóval én vagyok a tudat, és amikor igen, megvalósítom, akkor nem, hogy körülmény probléma megváltozik, nem zavar. Miért nem zavar? Mert itt van a másik, harmadik fontos léleknek tulajdonság. Ananda. Jogában szokták használni gyakran Ananda szót. Azt jelenti, hogy boldogság. Szóval mi most, lebontjuk a testet a összetevőkre, akkor tudjunk mondani, oké, akkor van 300 féle csont, akkor ennyi száz ízület van, akkor ki tudja, hány csatorna van a testünkben? 72 ezer ajurvéda szerint. Ennyi csatornánk van. Szóval, hogyha bontjuk a testet, akkor lehet mondani, hogyha durván, akkor mondjuk finom szövetből áll, mint a mondjuk ilyen a hús, akkor nyálkából áll, a csontozatból áll, hogy így pár, három-négy összetevőre szétszedjünk. A lelket, hogyha vizsgáljunk ugyanolyan szempontból, akkor ez van. Szát, ebből áll lélek. Örök tudattudás, ananda, boldogság. Tudjátok, hogy ebből mi folyik ki? Nagyon érdekes dolog folyik ki. Hogy a boldogság, ez nem körülmény. Ez nem most van pénzem, nincs pénzem, ez van, vagy az nincs, most milyen körülmények vannak,
háború, nincs háború, hanem az ott van, a lélekben már ott van. De amikor a lélek testtudatban van, akkor elveszíti a boldogságért. Akkor, hát nézzük meg, alig fogunk találni, akár itt a szigeten olyan embereknek, akik nem szokták aggódni, aki mindig kiegyensúlyozott van, és mindig boldog van, nem. Általában mindig, hát nem kell sokat, egy pár pici hatás kell bárkire, és már egész 3 napig nem tud enni, aludni, zavarba fog esni. Ez azt jelenti, hogy el van fedve a lélek. De mikor megvalósítod, hogy lélek vagyok, akkor semmi nem zavarja meg a boldogságot. Svárga apa várga narekes apitulyárta darsana. A lélek mondjuk mennyi körülményekben, pokoli körülményekben mindig jó érzi magát. Mindig boldog. Ez a igazi önismeretnek a igazi szintje. És van még egy, most nem megyünk ebbe bele részletesen, de elmondom, hogy